Szeretnék üdvözölni mindenkit. Ez egy ilyen felvezető után elég nehéz elkezdeni egy prezentációt. Wendler Balázs vagyok, ahogy elmondták, a Pécsi Markon online marketing ügynökségnek vagyok a tulajdonosa és ügyvezetője. De igazából a mai prezentáció szempontjából nem ez az oldalam, ami érdekes, hanem az, hogy idestova 8 éve foglalkozunk játékfejlesztéssel. Méghozzá kifejezetten olyan típusú játékokat fejlesztünk, amilyen valamilyen nagyvállalatnak az üzleti folyamatait vagy a működését próbálja hatékonyabbá tenni. És én vagyok a cégnek az értékesítője. És az elmúlt 8 év ez elég sok tapasztalatot hozott ezeknek a játékoknak az értékesítésénél, mert rettenetesen nehéz volt leküzdeni azt a gátat, hogy egy nagyvállalat döntéshozóját meggyőzzem arról, hogy a vállalati játék az nem azonos azzal a dologgal, hogy a munkatárs másfél órát passziánszozik a menet közben, hanem valóban egy olyan típusú dolog lehet, ami súlyos pénzekben kimutatható lesz majd a vállalat éves büdzséjében, akár megtakarítás, akár bevételi oldalról. És azt mondom, hogy valahol az áttörést akkor tudtuk elérni az elmúlt 8 évben, amikor számokat tudtunk produkálni. Mert hogy egy olyan ember, aki nem játszik, hanem elsősorban Exceleket néz, számára az lesz a meggyőző, hogyha adatokat láthat. 3 évvel ezelőtt csináltuk meg az első nagy Facebookos játékunkat, amikor is 4 hét alatt 100 000 ember kezdett el játszani a projektünkkel, és ezt a számot évről évre meg tudtuk ismételni. Hogyha egy aktív elérést akarnánk hirdetésben produkálni, egy ilyen 100 000-es számban, akkor az egy bődületes nagy összeg lenne, tehát viszonylag hamar kimutatható ennek a játéknak a hozzáadott értéke. A másik ilyen példa, ami szintén egy egész nagy számot tudott produkálni, és szintén érdekes lehet itt az itt ülők számára, amikor egy nagyvállalat felkért minket arra, hogy próbáljuk megoldani nekik a munkatársi toborzásukat. Fiatal diplomásokat kerestek a céghez dolgozni, és a hagyományos úton próbálták kommunikálni saját magukat, mint munkaadót, hirdetéseket adtak fel, elmentek különböző állásbőrzékre, és mi akkor szállítottunk nekik egy másik megoldást, azt mondtuk, hogy csináljunk egy játékot, ahol majd ki lehet próbálni azt, hogy milyen lenne ennél a cégnél dolgozni. Másfél év alatt hoztuk azt az eredményt, hogy ez a nagyvállalat nem ment már el semmiféle állásbőrzére, és nem adott fel álláshirdetéseket, hanem pusztán a játék segítségével képes volt a munkatársi utánpótlását megoldani. Mindenhol ott voltak a számok. Azt mondom, hogy ezek azok a dolgok, amik megmutatják, hogy a játékokkal érdemes foglalkozni akkor is, hogyha mi magunk nem szeretünk játszani, amit egyébként nem hiszek. Ez egy hatalmas üzlet. De hogy mégis mekkora üzlet a játékot fejleszteni, és hogy hol lehet ez számunkra, mint felhasználóknak vagy cégvezetőknek érdekes, erről szeretnék az elkövetkezendő 15-20 percben beszélni. Kezdeném egyből egy iparági kitekintéssel, hogy lássuk azt, hogy mekkora üzletről beszélünk. Ugye a videójáték iparból indulnék, mert ez gyakorlatilag a játékosságnak, a mai modern digitális játékosságnak az alapja. Az elmúlt években drasztikusan megnövekedett a játékiparnak a bevétele. 2013-ban több mint 70 milliárd dollár volt a globális piaca a játékfejlesztésnek. Ezt, hogy össze akarjuk valamivel hasonlítani, akkor a hollywoodi álomgyárnak az éves árbevétele az nagyjából 90 milliárd dollár volt a tavalyi évben, tehát nagyon-nagyon megközelítette ezt. De ennél sokkal brutálisabb az az információ, hogy 2013 novemberében a Call of Duty lövöldözős játékot, amikor kiadták, akkor egy nap alatt 1 milliárd dollár árbevételt produkált a kiadónak, ami ugye kb. 200 milliárd forint, hogyha össze akarjuk valamivel hasonlítani, akkor a Magyar Postának tudomásom szerint a tavalyi éves árbevétele kb. 195 milliárd forint volt. Tehát egy nap alatt képes volt egy darab játék ezt az árbevételt felülmúlni. Most mit tudunk mi ebből tanulni? Min kell elgondolkodnunk? Meg kell tanulnunk azt, vagy rá kell jönnünk arra, hogy mitől működik ennyire a játék. Mi lehet az, amitől ennyire sokan szeretnek játszani. És ugye az elmúlt 8 évem nekem kb. Arról szólt, hogy erre a kérdésre próbáljak valamilyen választ találni. Hogy miért játszunk. Mert hogyha erre tudunk választ adni, akkor tudunk majd valószínűleg olyan játékot csinálni, vagy legalábbis megvan az út, hogy olyan játékot csináljunk, amivel majd valóban sokan fognak játszani. Ha nagyon-nagyon le akarjuk egyszerűsíteni ezt a dolgot, mert egyébként rengeteg érv szól a játék mellett, meg amellett, hogy miért is teszünk bele annyi időt a játékokba, akkor én azt mondanám, hogy a játék az minimális kockázattal
lehetővé teszi számunkra azt, hogy olyan dolgokat csináljunk a játék keretében, amit a való életben nem tudunk, vagy nem merünk. Mert hogy lehetünk világmegmentő szuperhősök úgy, hogy az idegeneket lövöldözzük, vagy lehetünk éppenséggel egy világmegváltó birodalomnak a vezetői, de lehetünk akár egy repülőgép pilótái is úgy, hogy úgy tanulhatjuk meg az ezzel kapcsolatos dolgokat, hogyha esetleg nem sikerül, akkor nem bukunk vele semmit, hiszen elindítunk egy új játékot, és újra csinálhatjuk. Ebből adódóan, hogyha ezt nagyon-nagyon egyszerűen akarnám nézni, akkor a játék számunkra örömet ad, a teljesítésnek és a sikernek az örömét. Ez az a dolog, amit nekünk vissza kell hozni, és ez az az egyik fontos szempont, amit majd nekünk, amikor a vállalati játékokról beszélünk, meg kell találnunk a saját játékainkban. A másik kérdés, ami a játékokkal kapcsolatban felmerül, az az, hogy oké, hogy szeretünk játszani, de hogy mi az, amit még ebből a játékból profitálhatunk. Erről is kutatások százai vannak, amik ezt próbálják részletezni. Ezt mégiscsak nem akarnék ebbe belemenni, hanem csak egy nagyon egyszerű példát szeretnék mondani, hogy Amerikában egy filmforgatással kapcsolatban csináltak egy kísérletet, és az utcáról egy 10 éves srácot bevittek erre a forgatásra, és beültették egy repülőgép szimulátorba, egy Boeing repülőgép szimulátorba tették bele. És az volt a feladata a kisrácnak, hogy próbáljon meg leszállni Amerika egyik forgalmas kikötőjében, repterén. És a kisrác 1-2 órán belül megoldotta ezt a problémát úgy, hogy semmiféle előzetes oktatást nem kapott ezzel kapcsolatban. Még ugye ezt, hogyha a való életben nézzük, akkor több ezer óra repülésre van szükség, hogy egyáltalán egy pilóta ezt megpróbálhassa. Akik a kutatásban részt vettek és a repüléshez értettek, azok el voltak képedve, és azt gondolták, hogy véletlenszerűen belenyúltak egy ős tehetségbe, míg az az ember, annak a cégnek a vezetője, aki a szimulátort fejlesztette, azt mondta, hogy erre bármelyik átlagos amerikai tinédzser képes, mert hogy a videójátékokban megtanulták azt, hogy hogyan kell ezeket az információkat sokkal gyorsabban megtanulni, mint egyébként egy nagy nyomás alatt lévő felnőtt, aki egy oktatási rendszerbe próbálja ezt felvenni. Ezek mind nagyon jók, de hogy ugye nyilván felmerül a kérdés bennünk, hogyha üzleti oldalról próbáljuk a játékokat megközelíteni, akkor maga egy cég, az üzlet mit profitálhat a játékosításból. Erre egyébként kb. 5-6 évvel ezelőtt külön iparág kezdett el épülni, és a játék fejlesztéseken belül az egyik legdinamikusabban fejlődő terület lett azok az üzleti célú játékoknak a fejlesztése, amik ezeket a folyamatokat fejlesztik. És azt vették észre, hogy a játékokban elkezdték kutatni, mik azok az alapmechanizmusok a játékokban, amiket majd lehet integrálni az üzleti folyamatokban. És én azt gondolom, hogy ha nagyon-nagyon egyszerűvé akarnám tenni, akkor azt mondanám, hogy a játék az nem más, mint hogy olyan átlátható szabályoknak a sorozata, amin keresztül egy általunk elfogadott célt képesek vagyunk teljesíteni, úgy, hogy azonnali visszajelzéseket kapunk az eredményünkről. Hogyha ezt meg tudnánk a normál életben valósítani, és ugye itt nagyon sok értékesítő van, hogyha van előttünk egy cél, el kell adni egy bizonyos mennyiségű terméket, mi ezt elfogadjuk, és ezzel tudunk azonosulni, és akkor ezt elkezdjük csinálni, és folyamatosan kapnánk arra objektív visszajelzést, hogy éppen mit csináltunk jól, vagy mit rontottunk el, ez egy folyamatos motivációt jelentene, és nyilván, ha jól működik egy értékesítési hálózat, ezeket az információkat ő meg is kapja. Azok a példák, amiket most meg szeretnék felhozni, azok olyan típusú eszközök, amik ezt a folyamatot akarják szoftveresen valamiféle informatikai eszköz segítségével támogatni. De még kiemelnék 1-2 területet, tehát pontosan milyen területeken is lesz ez nekünk számunkra fontos. A játékot 3 fő területen használnak egyébként a világban sikerrel. Az egyik az oktatás. Ez egyik legkiemeltebb terület, ezeket hívják komoly játékoknak, erre már külön szakszavak vannak, hogy edutainment. Ebben egyébként a svédek vannak nagyon-nagyon elő. Az oktatási terület az egyik legfontosabb. A másik a marketing és a promóció. Ezeken a területeken lehet a leglátványosabb példákat találni, itt aztán az emberi hülyeségnek nincsen vége, és a legextrémebb játékokat produkálják. Az egyik jó példa egyébként, a McDonald's csinált egy olyan játékot Svédországban,
hogy nem tudom, ki emlékszik rá, én a 80-as években voltam gyerek, és akkor volt egy TV-foci nevezetű számítógépes játék, vagy pontosabban nem is tévéjáték gyakorlatilag. Volt két ilyen tekergetős konzol, és két vonal ment a tévé jobb és bal oldalán, és egy kocka pattogott. És mi már azzal a játékkal is hosszú-hosszú órákat játszottunk. Nem kellett hozzá látványos 3D, meg hollywoodi színészeknek a közreműködése, lekötötte az embert. Ezt a játékot a Meki megcsinálta egy óriás kivetítőre, és Stockholmnak a főterén oda lehetett állni a kivetítő elő, egy egyszerű mobil alkalmazást letöltve a telefonunkra el lehetett kezdeni játszani, vagy a gép ellen, vagy pedig egymás ellen. Óriási sikere lett. Sikere lett, mert rengetegen írtak róla, tele volt vele a YouTube és a Facebook, és sikere lett azért, mert egyébként a kivetítő mellett lévő Mekibe egyből be lehetett menni, és hogyha valaki nyert, akkor kapott érte kapásból egy szendvicset. Az egyik legérdekesebb terület azonban ezek mellett az maga a HR. Azt vették észre, hogy a munkatársaknak a motiválásához rettenetesen jól használható a maga a játéktechnika, és van egy nemzetközi felmérés, amiben azt hozták ki, hogy hetente 3 milliárd órát játszunk globálisan valamilyen videójátékkal, és azt mondták, hogy azt a fajta motivációt, ami ebben van, az üzletre lehet fordítani, akkor már is sokkal profitábilisabban működhetnének a cégek. Mik ezek a példák? Amiket most meg fogok mutatni, ezeknek egy része saját fejlesztésű projekt, amit itt látunk, ez a PricewaterhouseCoopers számára fejlesztett toborzási játékunk, aminek az volt a fő célja, hogy a PwC azt mondta nekünk, hogy 2 éven belül 600 új embert szeretne felvenni, és elsősorban friss diplomásokat szeretne bevonzani, és a hagyományos kommunikációs eszközékkel nem tudták ezt megvalósítani. Fejlesztettünk nekik egy olyan játékot, ahol gyakorlatilag a teljes vállalatot lemodelleztük, felépítettük a székházat, felépítettük benne az összes irodát, lemodelleztük a folyamatokat, hogy hogyan működik a cég. A fiatal egyetemista, aki elkezdett játszani a játékkal, kipróbálhatta, hogy milyen lenne neki az első éve a PwC-n belül, ha oda kerülne. És nagyon fontos egyébként, hogy nem akartuk túldimenzionálni a dolgot, nem akartuk szebbé tenni a PwC-t, mint amilyen, mert ez a fiatal, az úgynevezett Y generációnak az egyik legnagyobb problémája, hogy 30%-uk azért hagyja el kapásból az új munkahelyét, mert nem azt kapja, amire számított. Itt azt akartuk, hogy kapja azt, pontosan ugyanazt, ami ott várja benne a cégben. A játékot egyébként 3 éve vezetjük be, idén lesz 3. éve, hogy ezt használja a PwC toborzásra. A másik érdekes terület, ami nyilván, hogy első körben megoldunk egy olyan problémát, hogy szerezzünk embereket magunknak. A következő lépésben, hogyha fel akarjuk építeni a hálózatunkat, meg kell azt oldanunk, hogy ezek az emberek megfelelő tudással rendelkezzenek. Egy értékesítés rettenetesen nehéz dolog, mert nem lehet pusztán könyvből megtanulni azt, hogy mikor, milyen szituációban hogyan kell viselkedni. Erre vannak a tréningek. A tréningekkel azt mondom, hogy 2 oldalnak van problémája, a vállalatnak, aki ezt a tréninget megrendeli, meg az embernek, akinek arra a tréningre el kell mennie. Az előzőnek azért, mert hogy nagyon sok erőforrást emészt, oda kell rángatni az embereket, utaztatni kell, köti az időt, infrastruktúrát kell fenntartani, stb. És ez egy csomó pénzbe kerül, és nem is biztos, hogy hatékony, mert nehezen lehet mérni, míg az emberek, akik elmennek a tréningre, nekik ez egy kötelező program, nekik általában az a buli, hogy találkoznak a többiekkel, és utána elmennek valahova, és nem biztos, hogy a tréningen pont arra fognak figyelni, amit elvárnak tőlük. Ha mindezt meg lehet oldani úgy, hogy ne kelljen őket kimozdítani a helyükről, nyerhetünk pénzt, megtakaríthatunk a vállalatnak, illetve nem tesszük kötelezővé a dolgot, játékosan ki tudja próbálni a potenciális értékesítőnk, hogy hogyan tudna megfelelni egy-egy értékesítési szituációban, fel tud készülni erre a játékra. És gyakorlatilag egy ilyen típusú eszköznél megkapja azt a végén, hogy amikor végigment egy értékesítési szituáción, függetlenül attól, hogy sikerült vagy nem sikerült neki eladni azt a terméket, amiről maga a játék szól, kap a végén egy kiértékelést azonnal el tudja olvasni, és akár azonnal újra is tudja indítani magát a próbát. Ami olyan szempontból fontos, hogyha elmegyünk egy tréningre, akkor lehet, hogy ott sem bukunk semmit, amikor nem sikerül látni valamit, de ott vannak a többiek, és full cikinek érezzük azt, amikor valamit nem tudunk megcsinálni. Ezen el tud kezdeni gyakorolni. És akkor, amikor elmegy egy tréningre, mert azt kihagyni nem lehet, akkor sokkal nagyobb önbizalommal és magabiztossággal tud nekiállni egy ilyen típusú foglalkozásnak. A következő példa, ez egy nagyon-nagyon érdekes koncepció. Ezt egy amerikai konferencián mutatták be. Itt már ugye túl vagyunk azon, hogy felvettük az értékesítőnket, azon is túl vagyunk, hogy kiképeztük. Van egy csomó adatunk.
Arról van szó, hogy az emberkének dolgoznia kell. Hogyan dolgozik az értékesítő, előveszi a címlistáját, vannak valamilyen prioritások azzal kapcsolatban, hogy hogyan válassza ki azt az embert, akinek majd el fog adni, mert így fontos, hogy jól kell tudnia választani, hogy minél hamarabb behozza az árbevételt a cégnek is, meg saját magának is, hogy motivált maradjon. És azt vették észre, hogy nyilván az értékesítőknek van egy csomó sztereotípiája, nem feltétlenül az adatok szerint dönt, és az egyik ilyen kísérletben azt csinálták, egy sales döntéstámogató rendszerben, hogy eldugtak minden adatot, nincsenek diagramok, nem kell táblázatokat nézni, hanem a szoftver az a beviteli mezők szerint eldönti, hogy egy tóban kik a nagyhalak és kik a kishalak. És akkor rámegy a szélszes a felületre, akkor csak ezt látja. És mi a feladata? Fogja ki a nagy halat. Rákattint a nagyhalra, és amikor rákattintott a nagyhalra, akkor jönnek fel az azzal kapcsolatos információk. Nem kell gondolkodnia, sokkal gyorsabban tud dönteni, lerövidülnek a döntési pontok, és sokkal objektívebben tudja ezt majd megcsinálni. Természetesen ennek feltétele, hogy legyen egy megfelelő algoritmus a háttérben, ami ezt majd el fogja tudni neki dönteni, hogy ki a nagyhal és ki a kishal. És az utolsó példa, amit így megmutatnék, ez egy komplex értékesítési folyamat menedzsmentrendszer. Ugye nagyjából ilyen 2007-2008 tájékán indult el egyébként az, hogy a vállalati folyamatokra ilyen játékos eszközöket, nagy keretrendszereket fejlesztettek. És a MySalesGame az egyik leghíresebb ilyen típusú szoftver egyébként, ez is egy amerikai fejlesztés, ami azt csinálja, hogy a teljes értékesítési folyamatot lebontja nekünk. A nagy célt, az értékesítési célt, azt lebontja rövid küldetésekre. Ezeket a rövid küldetéseket lebontja feladatokra. És akkor, amikor valaki ezt a szoftvert használja, akkor gyakorlatilag a szoftver folyamatosan emlékezteti és figyelmezteti, hogy ma hív fel ezt a 10 embert, ezzel ezt csináld, küldj egy levelet. És akkor, amikor ezeket a tevékenységeket elvégzi, tehát kap egy mankót a munkájához, egy folyamatos mankót, amit nyilván egy jó mentor is megad, egy jó főnök is, de a szoftverből ez automatikusan kijön, amikor megcsinálja ezeket a dolgokat, pontokat kap a tevékenységért. Amikor összegyűjt egy bizonyos mennyiségű pontot, akkor azért kap valamiféle badge-et. Egy kis plecsnit, folyamatosan kap visszajelzést a rendszertől, és ami nagyon fontos, hogy ennek nyilván egy ideig örül saját maga, aztán megunja, de hogy ezekből a badge-ekből nyilvános listákat képez, ranglistákat, ahol meg tudjuk nézni, hogy ki hogy áll. Meg tudom nézni a vállalaton belül a globál pozíciómat, hogyan teljesítettem, milyen célokat értem el, mibe voltam én jó. Nagyon sok szempontot vesz figyelembe. Ezek olyan apróságok, és fontos, hogy csak a jó dolgokat emeli ki. Tehát az, hogy valaki valamit elszúrt, azzal nem foglalkozik a rendszer, csak jutalmaz. Ennek az előnye az, hogy ez az új típusú eszköz ad egy többletmotivációt. Ezek olyan dolgok, ami elvileg benne van a hétköznapi életünkben is. Pusztán csak egy megfelelő grafikus felületen egy szoftver objektíven támogatja ezt. Ezek a dolgok, amiről itt már beszélek, ez már nem játék, hanem ez az a terület, amit úgy hívnak, hogy gamification, vagy játékosítás, ami egyébként a PwC kutatásai szerint a top 10 technológiai trendnek az egyike 2014-ben, és azt mondják a nagy piacelemző cégek, hogy 2016-ra a nagyvállalatok 70%-a fog valamiféle játékosított eszközt használni a folyamatainak a támogatására. Ezek olyan dolgok, amiket most elmondtam, aminek egy részéhez nyilván egy nagy struktúra igény, nagy struktúrára van szükség, hogy a befektetést ki tudja termelni a nagy létszámú ember. Azonban maga a módszertan és maga az ideológia, ami emögött húzódik, az olyan dolog, amit nagyon egyszerűen lemondva egy kisebb szervezet is képes lesz a mindennapi életében hasznosítva motiválni a munkatársait. És remélem, hogy a játék most fog elkezdődni. Köszönöm szépen a figyelmet!